A soroksári Nagyboldogasszony főplébánia adott otthont annak a szentmisének október 6-án, ahol megemlékeztek a 165 évvel ezelőtti eseményekre, az aradi vértanúkra. A misén ott volt Orbán Gyöngyi, Soroksár alpolgármestere, valamint Soroksár önkormányzata, és együtt hallgatták Szerencsés Zsolt atya prédikációját. Az aradi vértanúk utolsó szavait olvasva, mindegyikük utolsó gondolatából kicseng az a remény, hogy van folytatás. Nem hiába való az ő élet áldozatuk, amelyet a hazájuk ajánlottak föl. A mise végén fáklyás felvonulás volt a Hősök terére, ahol a Török Flóris Általános Iskola tanulói adtak elő színvonalas műsort, majd pedig Orbán Gyöngyi mondott beszédet. Az aradi 13-ak képesek voltak emelt fővel szembenézni a kihívásokkal, és az igaz ügyért harcolók belső erejével halálukban is felülemelkedni győztes gyilkosaikon. A magyaroknak mai napig megrendítő megemlékezés, ez az október 6-a önnek mit jelent? Hát tényleg megrendítő, és nagyon sokat értelemszerűen az a harc és az a kitartás, ami az aradi 13 vértanúban volt, az mindenképpen példamutató mindenki számára. A jövő generációinak tanulniuk kell ebből. 2 évvel ezelőtt egy olyan történetet meséltem el ugyanezen az ünnepségen, beszédemben, amely szorosan odaköt Aradhoz és ezekhez az eseményekhez, hiszen a történet arról szólt, hogy nagypapám ölébe ülök, és akkor még az obeliszk létezett, csak titokban lehetett megünnepelni azt a szabadságot, amit a 48-asok kivívtak számunkra, hiszen nem voltunk akkor szabadok. És nagypapám azt mondta, hogy akkor, amikor majd az aradi várbörtönből az igazi szabadságszobor, ami most már hál' Istennek Arad főterén áll, kiszabadul, na akkor lesz szabadság.